fizikus vagyok, az én világom a fekete lyukak, részecskék, kvantummechanika, meg ilyenek. Megpróbálok minél kevesebb olyan dolgot mondani, ami nem lesz érthető, és minél több olyan, ami az lesz. De azért picit próbálok azokról a dolgokról is beszélni, amikkel én foglalkozom, amikkel én foglalkoztam a 6 hónap alatt, amíg Amerikában is jártam, tehát azóta is foglalkozom. Ide választottam egy idézetet az előadás elejére. Ez Viktor Weisskopftól származik, aki egy meghatározó fizikus volt a 20. században. Lehet, hogy már néhányan hallották ezt az idézetet, de azért szeretném mondani, hogy a tudásunk sziget az ismeretlen óceánjában, és minél nagyobbra nő ez a sziget, annál hosszabb parton érintkezik az ismeretlennel. Elég sok mindent tudunk már a világról, lényegesen többet a fizikáról is, mint amit mondjuk Viktor Weisskopf idejében 50-60 évvel ezelőtt tudtak, és nem mondanám azt, hogy vége lenne ennek a kalandnak. Nem akar az a sziget az óceán végére érni, mindig csak újabb és újabb kérdések merülnek föl. Felírtam egy-két ilyen címszót ide, hogy én mikkel foglalkozok. Hát próbálom úgy elmesélni, hogy kicsit izgalmas legyen. Vágjunk bele! Előtte még egy kis kitekintés. 20. század fizikája az egy olyan dolog volt, ami felforgatta az emberek gondolatait. Én amikor hallottam most a levezető Tellerről, meg hogy hányan értik a relativitás elméletet, akkor erősen gondolkodóvá estem. Én eddig azt hittem, hogy értem a relativitás elméletet, ugyannyira, amennyire azt az egyetemi fizikus oktatók érteni szokták, aztán lehet, hogy majd nem sokára kiderül, hogy mégsem annyira értem, de hát majd most már Tellerről nem tudom megkérdezni, de majd valakitől meg fogom kérdezni, aki hallotta az ő előadását. 1905-ben találták ki a relativitás elméletet, aztán az általános relativitás elméletet találtak ki Einstein néhány évvel később, aztán kitalálták 1925-ben a kvantummechanikát. Talán már hallotta valaki ezt a szót, hogy kvantummechanika, hát ez egy iszonyatosan izgalmas területe a fizikának, de gyakorlatilag ahhoz, hogy valaki fizikus lehessen, ahhoz így a mellény zsebébe kell, hogy legyen. És hát aztán ezekből együtt lett a részecske fizika. Most részecskékről így lehet mesélni. Relativitás elmélet az arról szólt, hogy feltettük azt a kérdést, hogy mit is jelent az, hogy mozog a részecske? Miért nem áll? Hát ha együtt mozgok vele, akkor a részecske az áll. Ugye velem együtt, hogyha én együtt mozgok vele. Nem olyan egyértelmű, mit jelent az, hogy egyenletesen mozog. Bejöttek olyan fogalmak, mint hogy téridő, meg hogy vonatkoztatási rendszerek, nagyon izgalmas. Mit is jelent az, hogy a térben mozog a részecske? Milyen térben mozog? Lehet, hogy ez a tér az nem is annyira tér, hanem négydimenziós téridő, amiben görbületek, fekete lyukak, ilyesmik vannak. Elég izgalmas a gravitációt, az általános relativitás elméletet is tanulmányozni. Aztán a súszpoén az lesz, hogy mi is az, hogy mozog valami? Illetve mégis az, hogy részecske. Tehát végül a mondat, amit azt hittük, hogy minden szavát értjük, a 20. század fizikájában így kiderült, hogy hát szinte semmi sem úgy van, mint ahogy gondoljuk. Kicsit szeretnék most annak, aki már hallotta ezt, annak unalmas lesz, annak, aki még nem hallotta, annak remélem, hogy követhető. Próbálom felvillantani, hogy mik azok a részecskék. Az atom szót az biztos hallotta mindenki, ugye atomokból állnak a dolgok. Richard Feynman, egy 20. század, egy másik meghatározó fizikus, mondott egy ilyet, hogy tegyük fel, hogy valami, nem is tudom, milyen természeti vagy akármilyen katasztrófa miatt az emberiség megmarad, de minden tudást elfelejt. Képzeljük csak el. Mi lenne az az egy vagy két mondat, amit így tömörítve a létező legtöbben átadó természettudományos információt így föl kéne vésni egy kőtáblára, hogy na, ha mindent el is felejtünk, az az egy dolog, az maradjon meg. Ő azt mondta, hogy szerinte az, hogy a anyag az atomokból áll, és ezek az atomok, ezek kicsi, de véges méretű, folyton mozgó dolgok, amik vonzák is egymást, meg taszítják is, hogyha túl közel mennek egymáshoz. Ebben a mondatban talán a legtöbb információ benne van, amit így egy ilyen rövid idő alatt át lehet adni. Görögül ugye az atom oszthatatlant jelent, aztán kiderült, hogy ez mégsem annyira oszthatatlan. 1898 környékén elkezdtek kísérletezni a katód sugárzással. Hát ez a katód sugárzás, azt ma már nem nagyon látjuk, mert már a technológia túllépett rajta, de aki még esetleg a nagyszülei pincéjébe lát igazi katód sugárcsöves monitort, tehát olyat, amit így egymára nem is biztos, hogy meg bír emelni. Most csak úgy közvéleménykutatás látott, tehát a mai fiatalok egyáltalán látnak még katód sugárcsöves monitort, vagy már nem tudom, hogy lát-e valaki. Én tegnap előtt azzal töltöttem a délelőttől egy részét, hogy az egyetemen a régi 20 év óta ott maradt katód sugárcsöves monitorokat maradtam egy nagy targoncába, hogy vigyék már el. Mindegy. Tehát kiderült aztán, hogy ezeket a
sugárzásokat vizsgálott, ilyen kis részecskéket fedeztek fel, amiket elektronoknak neveztek el. 1905-ben Einstein sok más mellett rájött arra is, hogy a fény, amiről azt hittünk, hogy hát ilyen hullámok, amik így terjednek a fényben, az is részecskéből áll. Ezeket fotonoknak nevezte el. Aztán 1913 környékén rájöttek, hogy van olyan, hogy atommag, és azóta tudjuk, hogy hát úgy lehet elképzelni az atomot, hogy egy atommag körül elektronok keringenek. Aztán felfedeztek még mindenféle más elemi részecskét. Szerintem erről már úgy legtöbben hallottak, hogy az atom az elektronokból áll, és az atommag ott van a közepén, ami protonokból, meg neutronokból. Ez a három részecske, hogy elektron, proton, neutron, ez elég lenne ahhoz, hogy szinte mindent, amit itt a világban látunk, azt összerakjuk belőle, beleértve az atomokat, a molekulákat, a szerves molekulákat, magunkat, mint embereket, meg a földgolyót, meg mindent. Na, itt tartott a helyzet 1930-as években, aztán utána elkezdtek felfedezni új részecskéket. Felírtam egy-kettőt oda, hogy műonok, pionok, kaonok, nagyon sült a helyzet. 1960-as évekre ott tartottak, hogy a három szükséges mellé felfedeztek még kb. 200 darab új elemi részecskét. Hát, és akkor elkezdett az ember töprengeni, hogy ez már az egy kicsit túlzás. Tehát 200 darab elemi részecske az több, mint ahány atom van. Tehát ahányféle atomból összeáll a periódusos rendszer. A periódusos rendszer ugye ismerős, 92 atom van benne. 1960-as években zseniális fizikusok rájöttek arra, hogy hát valószínűleg az azért van, mert azok a részecskék, amiket eddig eleminek gondoltunk, azok mégsem teljesen elemiek, hanem további alkotó részeik vannak. És kitalálták, hogy vannak olyanok, hogy kvarkok. Kvark szó az egy ilyen érdekes, hogy ez honnan származik. Hát nem lehet pontosan tudni, hogy kinek jutott eszébe elemi részecskékeket kvarknak elnevezni. A kvark egyébként ilyen picit rothadt vagy elhelyett túlót jelent, azt hiszem németül, tehát hogy pont miért ezt a nevet találta ki, azt majd egyszer megtudjuk, de én nem tudom. Minden esetre kiderült az, hogy nincs olyan túl sok elemi részecske, de azok, amiket mi elemi részecskének gondoltunk, tehát mondjuk a proton meg a neutron, azok további alkotó részekből állnak. Most itt ezt ilyen táblázatosan felrajzoltam ide, hogy ma mit gondolunk, hogy milyen elemi részecskék vannak. Sajnos nincs olyan hosszú kezem, hogy mutogassak, de mondjuk annyit akarok mondani, hogy a felső két fajta kvark, az U meg a D, vagyis up meg a down elnevezésű kvark, abból áll a neutron meg a proton, mellette ott van az elektron, abból a három dologból össze lehetne rakni, még egyszer mondom, saját magunkat, az atomokat, szerves molekulákat, meg mindent. Az összes többi az a ráadás. Hogy a jóisten miért gondolta azt, hogy amikor összerakja a világot, akkor ennyiféle részecskét hozzátesz még pluszba, ezt szintén nem lehet tudni, mi nekünk az maradt, hogy kutassuk ezeket és megnézzük a kölcsönhatásaikat. És nagyon-nagyon érdekes felfedezni az ő kölcsönhatásaikat. Nézzük meg egy kicsit a kölcsönhatásokat közelebbről. Gravitációs kölcsönhatást mindenki ismeri, hát az emberiség, amióta az embernek mondhatja magát, már találkozott vele. Aztán Newton és Einstein kitalálta az elméleteiket. Illusztrációképpen egy ilyen szimulált, vagy hát nem szimulált, hanem ilyen művész ilyen megalkotott képet raktam oda, amikor egy fekete lyuk beszippant egy másik csillagot, hát itt a gravitáció dolgozik a maga teljességében. Elektromágneses kölcsönhatást, azt is elég régóta ismeri az emberiség. Az elektron az azt hiszem görögül jelentőhet, hogy borostyánkő, vagy valami olyan anyagot, amit először hozzádörzsölgetve az ilyen birkaszőrhöz észrevették, hogy ott ilyen szikrázások, meg ilyesmik vannak. Ókorban is már gondolták, hogy hát az elektromok, ja, mágneseket is már találtak az ókorban, tehát ilyen köveket a Magnézia szigetéről, amiről elnevezték, amik úgy vonzották, meg taszították egymást, teljesen érthetetlen volt. Hát a görögök azt gondolták, hogy mind a kettő érthetetlen, az elektromos is, meg a mágneses is, akkor biztos közük van egymáshoz. Ennél többet nem tudtak mondani. Hát aztán utána kiderült, hogy igazából mégis is van közük egymáshoz, és az 1800-as évek végére teljesen jó elméleti leírása lett az elektromágnességnek. Na, de itt nincs vége a történetnek, megint csak van két további alapvető kölcsönhatás a természetben, amik hát szerepet kapnak. Az egyik a gyenge kölcsönhatás, erre nem tudtam olyan szép ábrát odarajzolni, mert hogy nem látok itt a mindennapjainkban olyan kölcsönhatásokat, amik a gyenge kölcsönhatásból származnának. Elég legyen annyi, hogy ez az atommagok átalakulásakor ilyen radioaktív bombásoknál kap szerepet. És végül van a kedvencem, vagy hát szóval amiről szólni fog az előadás további része, az erős kölcsönhatás.
elég hamar rájöttek arra, hogy az atommagokat össze kell, hogy tartsa valami, mert különben a protonok, amik pozitívak, azok széttaszítanak egymást elektromosan. Hát kiderült, hogy az atommagok összetartó ereje az egy olyan kölcsönhatás, ami nem elektromos, nem gravitációs, nem is másmilyen, hanem az egy újfajta erő, ami összetartja őket, és tudhatni a részecskék között. Amióta meg rájöttünk, hogy kvarkokból állnak a protonok, és azóta meg azt mondjuk, hogy a kvarkokat összetartja a protonon belül az erős kölcsönhatás. Próbáltam ide egy ilyen összehasonlító diát rakni, hogy az elektromágneses kölcsönhatást azt úgy kicsit ismerjük, tehát ugye elektromos vonzás, taszítás, mágneses vonzás, taszítás. Kiderül az is, hogy az elektromágneses folyamatoknak a része például a fény is, meg a hősugárzás, meg elektromágneses hullámok, mint a rádióhullám. Kiderül, hogy a fény is, meg a hősugárzás is, az is olyan elektromágneses hullám, mint a rádióhullám, csak kicsit más a hullámhossza, aki már hallott esetleg ezekről. Az erős kölcsönhatás az egy kicsit misztikusabb. Nézzük át az elektromágneses kölcsönhatást, hát első ismeretek már régóta voltak róla. 1790-es, 1800-as években felfedeztek ilyen galván elemeket. Van egy ilyen híres történet, hogy a béka comb az elkezdett rugdalni, miután már a béka ki volt nyugasztva szegény, a különböző fémekből álló ilyen kerítésre vagy valamire oda kötözve, mert hogy a két különböző fém között áram indult meg, úgy, mint ahogy a két különböző fém adja az áramot a kémiai elemekben. Aztán utána kidolgozták az alapelméletet, ma pedig nem tudunk semmit se csinálni elektromágnesség nélkül. A mobiltelefonunk, a számítógépünk, a mit tudom én, micsodánk, a világítás a szobákban mind azon alapul, hogy elektromágneses kölcsönhatást azt ismerjük. Tehát úgy azt gondolja az emberiség, és jól gondolja, hogy elektromágnességgel kapcsolatban olyan nagy meglepetés nem érhet már minket. De ezzel szemben az erős kölcsönhatás az kicsit másmilyen. Először is az elektromágneses kölcsönhatásból ugye van az elektromos töltés, a kvarkoknál az erős kölcsönhatásból pedig háromféle hát ilyen töltésszerűség van, ami nem ugyanaz, mint az elektromos töltés, hanem ilyen színtöltésnek nevezték el, mert a fizikusok is emberek és szeretnek színes ceruzákkal rajzolgatni, és akkor ha szép színes valami, akkor jobban tetszik. Elnevezhették volna bármi másnak is, de háromféle színnek nevezték el, és van egy közvetítő részecske ott is. A elektromágneses kölcsönhatásban fotonok mennek, tehát a fényrészecskék, a erős kölcsönhatásban pedig másfajta részecskék mennek, amiket úgy neveztek el, hogy gluon egyébként. Glue az angolul ragasztót jelent, ha minden igaz, és akkor arról nevezték el, hogy hát ezek a részecskék, ezek a ragasztók, amik összeragasztják a kvarkokat, meg aztán összeragasztják az atommagot. 1940-es évekig semmit nem tudtunk erről a kölcsönhatásról, 1970-es években találták ki az alapelméletét. Napjainkban pedig az folyik, és hát ezzel foglalkozom én is, hogy nézegetni ezt az elméletet, és próbálni megismerni, próbálni megérteni, próbálni igazolni, hogy tényleg nagyon jó ez az elmélet. Michael Faraday-től, aki az elektromágneses jelenségek feltárásában egy fontosat alkotott, 1831-ben kérdezték utána, hogy jó, de ennek mi használva, amit most kitalált. És hát többféle anekdota kering, az egyik az, hogy azt válaszolta talán a királynak magának, hogy felség lehet, hogy ennek semmi haszna nincs, de ön ebből egy idő múlva még adót fog szedni. Célozva arra, hogy hát ami most még csak tudományos eredmény, meg a fizikusok laborjában valósul meg, az nem olyan sokára kikerülhet a közéletbe, és mindenki alapvetően használhatja. Illetve van egy másik idézet is tőle, hogy miért mi használ, amit ma született csecsemőnek gondolnám arra, hogy hát ne azt nézzük, hogy most mit látunk, meg hogy most csak törődni kell vele, hanem azt nézzük, hogy aztán később mi lehet belőle. Na, én azt merem mondani, hogy az erős kölcsönhatás, tehát az atommagokat összetartó erő, az egy ma született csecsemő. Olyan értelemben, hogy ha most valaki azt kérdezi, hogy ennek a kutatásából mitől lesz holnap olcsóbb a kenyér, akkor nem tudom megmondani, mert holnap ettől nem lesz olcsóbb a kenyér, még talán holnap után sem. Hogy 15-20-30-40 év múlva pedig hogyan formálja át a világunkat ez az egész új tudás van, az pedig hát én nem merem megmondani, mert nem tudom. Nem biztosíték, vagy szóval nincs arra semmi biztosíték, hogy jó irányba fogja mozgatni a világot, de remélem, hogy igen. Tehát azt gondoljuk, hogy ezért a természet megismerése az hosszú távon mindig jobbá tette az emberiség életét. Hűha! Most elérkezünk oda, hogy akkor igazából mit is csinálok én, mivel is foglalkozom. Azt láttuk, hogy ahogy növeljük az energiát, vagy egyre beljebb mászunk az anyagba, egyre nagyobb energia kell ahhoz, hogy a folyamatokat megértsük. Molekulák közötti kölcsönhatás az kémia, kémiai reakciók, például égés, meg ilyesmi, hát az mondjuk az egyik
egyszerűbb talán kémiai reakció. Kicsit nagyobb energiára kapcsolunk, akkor atommagokkal foglalkozhatunk. Biztos tudjátok, hogy például 1 kg uránnak az atommag hasadása az annyi energiát termel, mint... Na most jó, bukárugtam magamat, megírtam, nem tudom a számot, de azt hiszem 3000 tonna szénnek az elégetése az ugyanannyi, mint 1 kg uránnak az elhasadása. Az atommagokban egy kicsit több energia rejlik, minél kisebb struktúrákat akarunk megismerni, annál nagyobb energiákkal lehet azt kutatni. Aztán az atommagokat is fel lehet bontani, hát és akkor azt, hogy a részecskéknek a belső szerkezetét, tehát a protonnak, a neutronnak a belső kvarkokból állóságát, azt hogyan lehet kutatni, úgy, hogy nagyon nagy energiára gyorsítjuk őket, összeütköztetjük, és akkor megnézni, hogy ott mi van benne. Ez ugyanaz, kicsit kitekintve, hogy ahogy megyünk visszafele az időben, a univerzum az olyan kb. 13,4, ha jól tudom, milliárd évvel ezelőtt egy ilyen nagyon kicsi és nagyon sűrű dolog volt. Azóta az tágult, és létrejöttek benne ilyen izgalmas dolgok, meg csillagok, meg bolygók, meg emberek, meg mikrofonok. Lényeg az, hogy akkor, amikor az univerzum ilyen kicsi és sűrű volt, akkor egészen másmilyen volt. Egészen másfajta anyag volt benne. Ha kutatni akarjuk azt, hogy milyen volt az univerzum akkor, akkor menjünk el egy részecskefizikai laboratóriumba, és nézzük meg, hogy a részecskék hogyan reagálnak egymással. Arról megtudhatunk csomó mindent arról is, hogy az univerzum az milyen volt régebben. Utazunk az anyagszerkezet mélyére, egyre beljebbhatóvá, egyre érdekesebb titkokat fejthetünk meg. Én pedig elutaztam Brookhaven National Laboratory, nem Brookhaveni Nemzeti Laboratóriumba Amerikába. Most ide azért írtam fel a laboratóriumot, nem pedig az egyetemet, ahol jártam, mert az egyetemen is jártam elég sokat, a New York-i állami Stony Brook-i egyetemen, de aztán úgy alakult, hogy gyakorlatilag a kutatómunkám elég nagy részét azt ott konkrétan ebben a részecskefizikai kutatólaboratóriumban csináltam, ami hát a egyik fenntartója ennek a laboratóriumnak, a Stony Brook-i állami egyetem, ahol jártam. Ez egy műhold kép a Long Island-i sziget és környezetéről. New York városa, az ott az a emberek által lakott patha, ott a sziget és a szárazföld találkozásánál, attól, amikor kérdezik, hogy többször jártam már ott korábban ilyen rövidebb időre, amikor kérdezik, hogy hol van ez az egész, hát akkor azt szoktam mondani, hogy New York mellett van, hát úgy, ahogy Siófok Budapest mellett van nagyjából, tehát ott az a bekarikázott rész, ahol a Brookhaveni Nemzeti Laboratórium van, az New Yorktól egy olyan nagyjából 120 kilométerre, vagy 70-70 mérföldre van. Minden mérföldbe mérnek az embernek eltart egy darabig, amíg átlátja magyar kilométerben. Közelebb megyünk, akkor így néz ki ez a laboratórium. Ott még egyszer vissza, tehát ott a karikába, ott rámegyítünk, akkor ott ez egy ilyen körülbelül egy ilyen falu méretű rész, ott látszik a épületek meg mindenféle, és ott van egy ilyen nagy földhányásból kialakult gyűrű ott fönn a tetején. Azon ott is bekarikáztam egy kisebb részt, ahol konkrétan ez a kísérlet van, ahol én dolgoztam, mindjárt mutatok arról is fényképeket. Az ember először elutazik, ő a kisfiam, akivel együtt utaztunk. Aztán megérkezik New Yorkba, bevillantottam egy-két olyan képet, amit az interneten is kinézhettem volna, de higgyétek el nekem, hogy ezeket a képeket tényleg így csináltam. Az egyik képet azt nem most csináltam, hanem pár évvel korábban egyébként, de ma is nagyjából ugyanúgy néz ki. Látszik a sok felhőkarcoló, a Manhattani szigetnek a déli látképe, a óceán, vagy hát a kis tengerből, Times Square, ahol a szilveszteri partik vannak. Én nem voltam ott akkor, meg mondanám azt mondani, hogy hál' Istennek, mert ott akkor a tömeg van egy hétköznap is, mint itt a legnagyobb szilveszteri partiban, és a Brooklyn Heat. Amikor az ember már kinézegette magát New Yorkba, akkor esetleg elmegy a Long Island-i sziget keleti csücskére is, ahol pedig egy ilyen varázslatos, vadregényes rezervátumnak mondható ilyen állapotok vannak. Van egy világító torony, amit valószínűleg hát a Titanic hajósai is próbáltak meglátni annak idején, de sajnos önökig nem sikerült, de hát számtalan a hajó, az pedig így találta az új világba, hogy követte a Montauk-i világító tornyot. Na azután, amikor arra gondoltam, hogy most már kutatni is kéne valamit, akkor útra keltem, és elérkeztem ide a Brookhaveni Nemzeti Laboratóriumba. Ez a kép, ezt sem én csináltam, mert repülőre nem ültem ilyen közel, ez egy légi fotó erről a részecske gyorsítóról. Látszik talán azt, hogy ez egy, nem egy kis tákolmány, tehát nem egy ilyen szobaméretű dolog, hanem ott az a nagy karika, az egy ilyen 1 kilométer átmérőjű gyűrű,
és hát egy ilyen komplett épületek meg mindenek vannak rajta sorban, de van ásva a föld alá, két ilyen cső, amivel egymással szemben mennek a részecskék, és hihetetlen nagy energiára föl vannak gyorsítva, és ott ütköznek egymással. Az egésznek a célja az az, hogy amikor ütköznek egymással a részecskék, akkor megpróbáljuk feltárni azt, hogy mi történik ott, milyen kölcsönhatásba lépnek egymással. Tudjuk most már, hogy ez a kölcsönhatás közöttük, ez az atommagokat összetartó erős kölcsönhatás, de annyi nyitott kérdés van, és annyira nem értünk még sok mindent, hogy az szinte elmondhatatlan. Autóba ülünk, azt is én csináltam, mondjuk mindegy, és beérkezünk a Brooklyn laboratórium főbejáratához. Ahhoz, hogy Amerikába beengedjék az embert, ahhoz vízunk kell, na, vagy hát attól függ, tehát mondjuk nekem ennyi hosszú időre kellett vízum, ahhoz, hogy a Brooklyn laborba beengedjék az embert, ahhoz akkor még egy körrel beljebb kerülök, ugyanúgy, mint ahogy az anyagszerkezetbe is, aztán pedig odaérkezik az ember, ahol tényleg maga a kísérlet van. Ezeket a fényképeket most idén csináltam. Hát egy-két kábel ott van, ez úgy képzeljétek el ezt a nagy kísérletet, ami a baloldali ábrán van, mint egy ilyen, hát tényleg egy tornaterem méretű helység, telerakva elektronikai műszerekkel, részecskedetektorokkal, ilyesmikkel. Azóta egyébként kicsit széljelebb szerelték, szóval most már kicsit szellősebb a helyzet, de ekkora nagy hely, ekkora nagy kísérletek kellenek ahhoz, hogy az ember meg tudja nézni azt, hogy milyen részecskék keletkeznek például egy ilyen ütközésben. Képzeljétek el azt egyébként, hogy ezek a detektorok, ezek a részecske érzékelő berendezések, ezek olyanok, hogy észreveszik azt, hogyha egy darab részecske átmegy rajtuk. Számomra ez annak idején, amikor először hallottam erről, olyan hihetetlen volt. Hát gondoljátok már el, egy darab gyűszűnyi vízben hány darab molekulának, hány darab atomnak, hány darab részecske van. Hát nem is tudom őket egyenként észrevenni. Tehát ha az lenne a feladatom, hogy a vízmolekulákat címkézzem meg, és mondjam meg, hogy az a, vagy még a levegőt, megcímkézzem ezt a levegő molekulát itt, és mondjam meg, hogy 5 másodperc múlva hol lesz, hát nem lenne olyan túl sok esélyem rá. Azokat a részecskéket viszont, amik elég nagy energiával mennek, tehát elég gyorsan mennek, azok így kiabálnak maguk körül, úgy lehet mondani, és nyomot hagynak ezekbe a detektorokba. Ez a detektor, ez a mi szemünk, ha úgy tetszik, tehát ezzel láthatjuk azt, hogy mi történik egy ilyen ütközésben. Na, visszakanyarodunk egy kicsit, hogy mivel is foglalkoztam én akkor. Mi is az, ami mondjuk ez a tudományterület, amivel mondjuk ez a tudományterület hozzá tud járulni manapság. Közben hadd kérdezzem meg, hogy mennyi időm van hátra, mert itt 10 perc van, nagyon köszönöm szépen. Protonok meg a neutronok, emlékeztek, azokból áll az atommag, alkotói a kvarkok. Eddig mindig az volt, hogyha felfedeztük az anyagnak egy új struktúráját, akkor sikerült azokat szétszedni. Tehát az molekulákat szét lehet szedni atomokra, az atomokból lehet szedni az elektronokat, az atommagot szét lehet bontani protonokra meg neutronokra. Kiderült viszont, hogy a protonokat olyan értelemben nem lehet szétbontani kvarkokra. Tehát az ő alkotó részeik azok így mindig kiátszák valahogy a kísérletező embert. Sose látott senki olyat, hogy egy protont szét sikerült szedni különböző kvarkokra. Odaírtam félig viccesen, hogy a nap holnap is fel kell. Tehát abban, hogy szabad kvarkok nincsenek, tehát hogy a protont már nem lehet így szétszedni, abban a kis túlzással azt lehet mondani, hogy biztosabbak vagyunk, mint abban, hogy a nap holnap is fel kell. Többször leellenőriztük, vagy hogy mondjam, tehát több kísérletezés történt arra, nem több millió, hanem több milliárd, több billió olyan ütközés történt, amiben hogyha lennének szabad kvarkok, akkor biztos, hogy láttuk volna őket, de nincsen. Az, hogy miért nincsenek, az a mai első számú rejtély szerintem a fizikában. Hát ezzel foglalkozik mondjuk a nemzetközi részecske fizikus társadalomnak a elég jelentős része. Vagy ilyen, vagy olyan nézőpontból az én általam művelt ilyen kutatásom azok az egyik részterületnek a részterülete. Tehát nem merem most azt állítani sem, hogy minden részét érteném, de azért szerintem ez is nagyon izgalmas. Viszont az kiderül, hogy jó régen megsejtették már, hogyha nagyon magas hőmérsékletre felmelegítjük az atommagokat, akkor esetleg ezek a kvarkok ezek kiszabadulnak. Úgy lehet ezt elképzelni, mint ahogy itt a jobboldali ábrán van, hogy a protonok meg a neutronok, azokban mindegyikben 3 darab kvark van, azok így egy darabig így magányosan mászkálnak, viszont hogyha nagy sűrűségre és hőmérsékletre hevítjük őket, akkor egy ilyen olyan anyag alakul ki, amikor a kvarkok, meg az ők ilyen összetartó részecskéi, azok a gluonok, hogyha esetleg emlékeztek rájuk, azok így szabadon vándorolnak. Ezt az anyagot elnevezték úgy, hogy kvark, gluon, plazma. Ki az, aki hallotta már azt az út, hogy plazma?
Azért néhányan hallották már nagyon jó. Plazmának egyébként azt szoktuk hívni, amikor egy gázban az elektronoktól megfosztjuk az atomokat, tehát teljesen ionizált gázban. Ilyen plazma van például mondjuk a napban. Na most itt ez egy olyan plazma, ahol nem az elektronok meg az atomok vannak, hanem ahol maguk a protonok, tehát az atom magnak az alkotó részei azok is megoldanak. Hát hogy kell ilyen magas hőmérsékletre hevíteni az atommagokat? Hát nem úgy, hogy egy gyújtóval alá egy gyújtasz, mert ez nem lesz elég, még a acélkobó kemencéje, mert még a napnak a belseje sem elég hozzá, pedig az azért lényegesen melegebb. Itt olyan hőmérsékletekről van szó, ahol a hőmérséklet az a nap belsejében lévő hőmérsékletnél olyan nagyjából néhány százezerszer nagyobb. Hát most azt így nem kérem meg, hogy próbáljátok meg elképzelni, hát elég meleg lenne ott. Úgy kell létrehozni ezeket a hőmérsékleteket, hogy fogod az atommagokat, berakod őket a részecskegyorsítóba, az felgyorsítja őket, és aztán összeütköztetik egymással, ez történik ebben a nagy részecskegyorsító berendezésben. És akkor reménykedhetünk abban, hogy esetleg ezt az újfajta szétolvadt atommaganyagot ezt észrevegyük. Ide hoztam egy kis analógiát, hogy hogy kell ezt elképzelni. Úgy kell elképzelni, hát ez most, jaj, sajnos angolul maradt ez az ábrán. De hogy a baloldali ábrán látszik a víznek a ilyen halmaz állapotai. A zölddel jelölt rész az a folyadék, a szürkével jelölt rész az a gőz, és a kékkel jelölt részek azok pedig a szilárd anyagok, tehát a jég. Ismerős ugye az, hogy jég, víz, gőz az a halmaz állapotoknál. A jobboldali ábrán pedig valamilyen értelemben az atommagokat összetartó protonnak, meg neutronoknak a ilyen halmaz állapotai látszanak. Ez egy ilyen illusztrációs ábra, tehát nem lehet tudni, hogy pontosan igaziból hogy néz ki. Éppen az a mai kutatásnak az egyik nagy kihívása, hogy rájöjjünk, hogy tényleg szét tudnak-e olvadni az atommagok anyagai. Gondoljátok csak el azt, hogy olyan hideg világban élünk, hogy csak jég van körülöttünk, és akkor a tudósok foglalkoznak ezzel a kérdéssel, hogy vajon ez a jég nevű anyag, amiből minden van, ez meg tud-e olvadni? Létezik-e olyan, hogy folyékony jég? És hát aztán, ha elég nagy hőmérsékletre felhevítik azt a jeget, akkor valaki rájön, hogy igen, mert van egy folyadék halmaz állapota, és ugyanennek az anyagnak, amit mi persze víznek hívunk. Hát itt most erről van szó. Mi nálunk atommagokból állnak az anyagok, és akkor próbálunk rájönni arra, hogy az atommagokat meg lehet-e olvasztani. Még egyszer mondom, ettől holnap nem lesz olcsóbb a kenyér, hogyha eljövünk. Tehát nem lesz holnap a boltba atommagolvasztó kis házi berendezés. Nincs is nagyon értelme, hogy pont az atommagolvasztó berendezést vegyük a boltba. De hogy aztán, ha ezt jobban megértjük, ezt az erős kölcsönhatást, ami összetartja az atommagokat, akkor hát én szerintem hihetetlen fajta új berendezések, eredmények, mindenféle várható. Lehetne, most arról nem tudtam ábrát csinálni, de elképzelhető olyan fantáziálás, hogy például egy olyan kötelet vonni ilyen atommaganyagból, amivel nem hogy egy sárba ragadt traktort, hanem egy egész bolygót odébb lehet húzni például, meg ilyen dolgok. Én még nem gondolkodtam azon, hogy bolygókat odébb húzni, de hát hogyha az emberiség egyszer ilyen fajta vállalkozásoknak is neki fog. Egy kicsit még mutatok egy képet arról, hogy hogy is néz ki az a kísérleti berendezés, ahol én dolgoztam. Ez egy régebbi kép róla, ezt se én csináltam, mert ez 15 évvel ezelőtt készült, amikor rakták össze ezt a berendezést. Talán látszik ott, ez az a tornaterem méretű detektor, amiről beszéltem, ahol ott a részecskék ütköznek ott a közepében, és akkor ezek az elektronikai berendezések, ezek körülötte érzékelik a részecskéket. Látszanak ott talán az emberek, akik rakják össze, tehát hogy ez nem egy kicsi berendezésről van szó. Egy ilyet üzemeltetni, egy ilyennek az adatait feldolgozni, és aztán utána feltenni a kérdést, hogy akkor most létrejött-e ez az új anyag, nem jött létre ez az új anyag, vagy ha már létrejött, akkor milyenek a tulajdonságai, ez egy fizikus életmű, tehát hogy ezen minden egyes részterület is elég bonyolult ahhoz, hogy évekig lehessen dolgozni. A kísérlet célja, ennek a Phoenix nevű kísérletnek az a célja, hogy mérje a részecskéket, és aztán ezekre a kérdésekre választ kapjon. Számtalan dolgot tudnék erről a kísérletről elmesélni. Nem mondom azt, hogy minden egyes részét úgy ismerem, mint a tenyeremet, de azért egy jó részét ismerem, úgyhogy nagyon érdekes detektorok vannak ott. Már az az elnevezés, hogy Phoenix egyébként az is érdekes, ezt nem írtam ide, mert most jutott eszembe igaziból, hogy ezt is elmondhatnám. Annak idején az volt a gondolat, hogy próbáltak az amerikai államtól pénzt kérni arra a fizikusok, hogy hát hadd építsünk már egy ilyen detektort, amivel meg tudjuk ezeket a kérdéseket válaszolni. Hát aztán először azt mondták, hogy adnak, aztán kiderült, hogy mégse adnak.
úgyhogy akkor kitaláltak egy sokkal olcsóbb fajta detektort, egy sokkal olcsóbb ilyen berendezést, mint amit eredetileg szerettek volna, és akkor adták neki ezt a nevet, hogy a Phoenix, mint a Phoenix madár, ami a hangvaiból feltámadt. Tehát ez egy ilyen több különböző kísérleti elgondolásnak a ötvözete lett ez a Phoenix kísérlet. Aztán egyébként kitaláltak valami betűszót is, hogy ez a Phoenix, ez a úttörő, nagy energiás atommal ütközéseket vizsgáló kísérlet, angolra lefordítja az ember, akkor ez a Pioneering High Energy Nuclear Interaction Experiment. Az utolsó X az mindent X vagy experiment, szóval hát itt egy kis csalás van, de ettől még ilyen jó kis betűszó. Csomó minden azért már az évek során kiderült. Itt most szerintem nem húzom azzal az időt, hogy részletesen elmagyarázok mindent, de az a lényeg, hogy kiderült az, hogy amikor ilyen energián, mint a rövid szóval összeütköznek az atommagok, akkor tényleg keletkezik egy új anyag, amit lehet hívni annak, hogy itt a kvarkok feloldanak. Hogy jöttek rá, az egy nagyon érdekes kaland. Nagyjából arra lehetett rájönni, hogy a keletkező részecskék azok kevesebben vannak, mint hogyha csak úgy nem jött volna létre új anyag, hanem itt az atomprotonok, meg a neutronok, amik az atommagokban vannak, azok egyesével ütköznek. Itt ezek az ábrák azt mutatják ilyen kicsit tudományos nyelven, hogy mennyivel kevesebben vannak. Azok a piros pontok, amik ott lent mennek a bányászék a tájéken, azok, hogyha ott az egy körül lennének, akkor nem keletkezett volna új anyag, és kisebb rendszerek ütközésénél ott a fekete pontok azt mondták, hogy tényleg nem keletkezik új anyag, viszont amikor atommagok ütköznek, akkor pedig igen, és akkor van egy ilyen ragacsos, sűrű közeg, ami létrejött, ez a kvark-gluon plazma, vagy tökéletes kvarkanyag. Jobb oldali ábra az ugyanez a mérés megismételve minden fajta részecskére. Rájöttek még arra is, hogy ez az új anyag ez nem egy ilyen gázszerű halmazállapot, hanem egy ilyen majdnem tökéletes folyadék. Hogy erre hogy jöttek rá, azt most nagyjából annyit lehet erről mondani, hogy olyan értelemben folyik, hogy különböző részei így megtartják az önazonosságukat, és amikor tágul ez az anyag, akkor lehet látni, ahogy ez tágul és folyadékként viselkedik, és megmarad a korreláció a különböző részei között, tehát nem csak így össze-vissza megy, mint a gázmolekulák mondjuk. Hát meg lehet mérni ennek az anyagnak a súrlódását is, és akkor kiderül, hogy ez egy ilyen nagyon-nagyon súrlódásmentes folyadék, olyan, mint mondjuk a legtökéletesebb kerülanyagok, meg ilyesmik. Ez egy elég nagy meglepetés volt annak idején, és hát egyik körülbelül 5-6 évvel azelőtt ez egy nagy tudományos eredmény volt. Azt akartam még itt elmondani, hogy itt, amikor azt mondom, hogy megmérjük a súrlódását, meg megmérjük a folyását ennek az anyagnak, akkor azt kell elgondolni, hogy az atommag méretű részt próbálok látni. Ezt nem távcsővel, meg nem mikroszkóppal látjuk, hanem ezt abból lehet megmérni, hogy a kirepülő részecskék, amik egy ütközésből keletkeznek, azok milyen eloszlással keletkeznek, milyen korrelációkkal keletkeznek. Nagyon izgalmas ez. Valaki egyszer mondta ezt a hasonlatot, hogy olyan ez, mintha kapnánk egy szobrot, a szobrot lefüggönyöznénk, és be tudnánk mögé spriccelni egy tűzoltóslaggal, és a tűzoltóslagból levelődő víznek a eloszlásáról kéne megmondanunk azt, hogy ez milyen alakú volt a szobor. Hát sok szerencsét hozzá. Tehát mi pont ezt csináljuk, hogy ütközik a két atommag méretű részben ott valami keletkezik, és megpróbáljuk mi ezekkel a szobaméretű detektoráinkkal meglátni, hogy milyen volt ott középen. Akit érdekel, az annak szívesen elmesélem, hogy hogyan van ez egy része, amihez értek, de ez azért gondoljuk, hogy ez nem egyszerű, tehát sokat kell hozzá tanulni. Na, most felraktam ide egy olyan ábrát is, ami mutatja, hogy tényleg megmérték ennek az anyagnak a hőmérsékletét is, vagy nem. Megmérték, vagy megmértük, ebben a félig részt vettem én is. Elég forró volt az anyag. Nem úgy lehetett megmérni, hogy berakjuk a hőmérőt, hanem úgy, hogy megnézzük, hogy milyen hősugárzást bocsát ki. Hősugárzást biztos ismerős, hogy meleg kájban, hogyha melegebb, akkor nagyobb intenzitást bocsát ki. Ha hidegebb, akkor hidegebbet. Hát ez egy elég meleg kájban. Most jutottam oda, hogy egy pár szót mondjak arról, hogy én mivel foglalkoztam ott konkrétan, amikor itt a kísérletnél voltam. Bizonyos értelemben ez egy kicsit komplikáltabb terület, úgyhogy lehet, hogy most nem annyira megyek bele mégsem. A lényeg az, hogy elmondtam ezt, hogy ilyen nem olyan egyszerű meglátni azt, hogy ebben az atommag méretű tartományban mi történik, milyen folyamatok zajlanak le. Van egy olyan módszer, amit ilyen korrelációs méréseknek hívnak, amik kell, lehet egyszerűen látni, tehát fel lehet térképezni, hogy abban a kicsi térfogatban, ami ott létrejön ez az új anyag, az hogyan viselkedik, merre tárul, mekkora, milyen alakú, ilyesmik. Ahhoz, hogy bármilyen következtetés levonjunk itt az anyagról, ahhoz ezeket tudni kell egyszerűen. És hát erre a fajta módszerre találták ki ezeket a méréseket. Itt beraktam két ilyen ábrát, amiket
mondjuk hát végül meddig az én is, meg a mi kutatócsoportunk, meg én is, amíg ott kint voltam Amerikában, az alatti munkákkal produkáltam. Rengeteg nyitott kérdés van a továbbiakban, szerintem most ezt csak átlapozom. Próbálok egy kis kitekintést adni, mert lejárt az időnk közben, tehát úgy lehet mondani, hogy Kolumbusz felfedezte az új világot, mi felfedeztük, hogy a, vagy hát a mi, az most az összes fizikus a világon, felfedezte, hogy itt a ilyen atommag ütközésekben létrejön egy új anyag. Egy olyan anyag, amikor, ami már nem atommaganyag, hanem az atommagok részecskéi is szétolvadnak. Amikor felfedezünk egy új kontinens, hát ez mondjuk velem nem fordult meg előbb, hogy felfedeztem egy új kontinens, de gondolhatjátok, hogy első lépés az, hogy megvan, és utána jön az, hogy akkor feltérképezni, tehát megnézni, hogy ez milyen is. Vannak előtt a hegyek, völgyek, folyók. Mi most azt próbáljuk feltérképezni ezekkel a kutatásokkal, hogy megnézni ténylegesen, hogy ez milyen ember, hogy viselkedik, mit tudunk meg erről a természetnek az erős kölcsönhatás nevű alapvető kölcsönhatásáról. Ott járunk ma, hogy egy ma született csecsemővel van dolgunk, kiderült, hogy van ilyen új anyag, alkalmazások azok talán évtizedek múlva lesz. Tehát alkalmazásokra talán évtizedek múlva számíthatunk, vagy hát nem tudja megmondani az ember, hogy mikor. Ahhoz, hogy ezt kutassa az ember, ahhoz először sokat kell tanulni, aztán viszont annál izgalmasabb, hogy következő titok az micsoda, következő más felfedezés micsoda, azt nem tudom megmondani, meg azt sem, hogy ki fogja ezt felfedezni. Hát én remélem, hogy egy részének a részéhez majd én magam is hozzájárulhatok, és azt is remélem, hogy ti közületek is esetleg valaki kedvet kap ahhoz, hogy ilyen dolgokra adja a fejét. Hát mit mondhatnék még, ami ez csábítóbbá teszi? Szerintem nincsen nagyobb kaland, mint egyszerűen a természet alapvető rejtelmeit megismerni. Ennyi fért bele, remélem, hogy lesznek kérdések, vagy hát megpróbálok rá a legjobb tudásom szerint válaszolni. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és külön köszönet mindenkinek, akik lehetővé tették, hogy én ezekkel a dolgokkal foglalkozzam.